szív, fény és méltóság, boruljon elé az egész világ. Tisztelettel és szeretettel köszöntünk mindenkit, aki a ma estéből rászánja azt a fél órát, hogy a Református Kollégium évzáró hangversenyét meghallgassa. Amit itt önök ma este hallani fognak, az egy tanévnek a munkája. Lesz benne olyan, amit év elejétől tanultunk egy bizonyos létszámú diákkal, amit később kezdtünk a később csatlakozókhoz. Tehát ez egy kicsit rendkívüli dolog, mert többször lesz nyüzsgés, felállás, de hát ezt nézzék el nekünk. Ma ezt így szerveztük meg. Népdal zsoltárokkal kezdtük, és a műsorunk első részében pedig dicséretek és zsoltárok fognak megszólalni. Ha kipuskázom, megmondom a címeket is. Nyissátok. Jöjj, mondjunk hálaszót, szelíd szemed, Úr Jézus, a 150. Zsoltár, ez lesz az első 3 ének, amit egymás után leénekeljük. Mondhatja
Glorious in Dulci Jubilo kezdetű motettája következik, majd megint dicséret, Ó lelkem szent napsugara, és egy fiatalosabb ének, Új szívet ad, Uram, én nekem.